Én nem vagyok mindig. Na, sziasztok, Dani vagyok, és ő itt Laura mellettem, ez itt a első, megint újra kezdtük, most Game of Thrones-ozni fogunk, vagyis csak ő fogja játszani egyedül, én most jelenleg csak néző leszek, én már játszottam ezzel a játékkal, ő nagy rajongója nagyon ennek a sorozatnak, imádja, és most szeretné végigvinni veletek ezt a játékot, remélem tetszeni fog az a játék, ha tetszik nyomjatok le majd egy lájkot, ha még nem tettétek volna, iratkozzatok fel, és ha nem tetszik, nyomjatok egy dislike-ot, az is számít nekem, tehát De miért? örülök, hogy itt vagytok. Na kezdjük is el? Nem. Gondoltam úgy játszunk, hogy én ülök ott. De nekem kell a... A szemembe világít. Ugye milyen szar? Borzalmas. Kérem a hangot ide. Hát a hangot, várjál, a hangot vissza kell adni rá, mert ezt temettem. Hang, videó. Vissza 100%, vissza 100%, előző menü. De és hangos akkor... lesz. Majd elveszed a fülhangtónál. És akkor az első epizód, az északiak sohasem felejtenek. Első fejezet kezdése. Aki ismeri ezt a sorozatot, annak tetszeni fog az a játék. Aki nem ismeri, az kezdjen el nézni. Éjszak nem felejj. Éjszak soha nem fel. Hát ide már kell nyomkodni is. Én nézem a csetet, hát valakinek tetszik ez a videó. Jó. Hagyj jöjjek közelebb. Erre Ez a játék? látnom kell. Te tönkre a vizének. Csitulj már el. Tessék, Add ide a visszaállítok. boromat. Amidet? A sörpödet? Tessék, a sörpöd, igen. Kukacozunk. Várjál. Itt ez nincs hangja? Itt miért nincs hang? Figyelsz, kérdezi, mi a helyzet? Szerintem nem sok. Nem sok. Változatlan minden bőm szóta. Itt már kéne hangnak lennie, nem? Nincs? Semmi. Semmi hang. Állítások, lehet nem mentettem el? De, hang. Feliratok miért ki? Várjál? Köszönöm, Norbi. Csak én nem hallom Adjál rá a hangot. hangot. De tekergetem. Igen? Várjál, most? Van hang, nem? Most valamit hallok, ja. Na, úgy van. Nem? Beállítások. És mit nyomott? Rájött a beállítások. Beállítások. Hol van? Hang, videó. Feliratok be. Fényerőt teszünk rá egy 7-est. A hang? Nincs. Nem mondd, hogy nincs ilyen. Jó. Add ide. Fordítva van, lehet, Nagyon de jó. nincs hang. Játék. Kod. Hallasz valami? Nincs. Kezdjük előről. Újra indítom a Mondtam, hogy játékot. nincsen hang, hát és még nem hisz nekem. Nem hát. Magyarázok és nem hisz nekem, hát de miért nem? Küsak. Aha. Én nem hiszek. Aha. Én hívő vagyok. Kezdjük előre. Köszi szépen a játékot. Most Van hangja? Na, van hang. Megoldottuk a problémát. Sose indul egy stream zökkenőmentesen. Főleg fetesen Nem indulhat zökkenőmentesen. Az a lényeg, hogy semmi nem indul. Összetősz az erőt. Kezdődik a tű. Nem. Ez nem vagy. Nézzétek a fejét, mennyire boldog. Szoktuk nézni a sorozatot, ő neki ilyenkor kész vége mindennek a világnak, extázis, azt kell néznünk. Tehát nem lehet azt, hogy ne nézem azt. Meg aznap. Nem, mint hogy nem szeretnéd. Nem, mint hogy nem szeretnéd. Most úgy csinálsz, hogy végig mondanám azt, hogy nézzük, te is szereted. Na, kezdjük is el. Hú, ez a székeny életet, ezen szoktál ülni. Igen. Kezdjük is el újra, csapó 2. Na. Ez a játéksorozat te döntéséhez alkalmazkodik, a történet játékmenet alapján íródik. Tehát ezt a játékot úgy kell képzelni, akik nem is játszott volna ilyen játékot, Hú, de mondja magáét. hogy minden egyes döntés számítani fog a Mintha ezt végjátékban. egyszer már olvastam volna. Az előbb. Tehát, hogyha Laura azt mondja, hogy a srác öljön meg valakit, és nem öli meg, akkor lehet a későbbiekben az a srác, akit nem ölt meg, az meg fog ölni minket. Tehát vannak ilyen kimenetelek, de ha megöli, akkor meg lehet az egész város dühös lesz ránk. Tehát ez ilyen döntések alapján fog íródni. Na, ez hiányolta.
The great Jamie Lannister, Kingslayer, Oathbreaker, brought to his knees by the men of the North. And set free by the women. You'd think he'd done it himself the way he tells it. Old Forrester's sword won't clean itself, you know. Nem mindig tudom, Make sure it's spotless this time. Old Forrester won't be happy with blood and brains all over it. Go on. It's only blood. Now that is a proper sword. I'll have one like it myself someday. You'll never have a sword like that. I say that as a friend. And if we're being honest, you are just a squire. Az egérre? Igen. Hát ezt úgy. Hát de jó, hát mozgattam az egeret és nem mozdult, nem áll. I had a hand in it, you know. A hand in what? Capturing him. He was nowhere near the Kingslayer at the Whispering Wood. He was so drunk he barely made it out of his tent. Next he'll tell us he caught Tyrion too. So what really happened? Someone caught him, I suppose. Ask any man here and they'll say it was them. You captured the Kingslayer? Aye. Well, I had a hand in it. Aye. A hand round his ankle as 10 others took him down. See? What did I tell you? I brought him to his knees. Old Forrester. But not before he dragged you halfway across the battlefield on your face. You're questioning Norrin's honor. I'm questioning Norrin's story. Which grows more far-fetched every time he tells it. Get your liege lord some wine. Go on. It's your job. Right, thanks. You're welcome. Thank you, Garrett. I'll do it. Norrin's family has faithfully served House Forrester for centuries. His honor is beyond reproach, and House Tully is forever in his debt. They've never seen a field ploughed so well as the day the Kingslayer dragged poor Norrin across the battlefield. Fetch your cup. Tonight we celebrate. To Robb Stark, the King in the North! The King in the North! Tomorrow, we march on Casterly Rock, and House Forrester has been given the greatest honor to lead the Young Wolf's army. Picit így. És az audio asztalt kell egy kicsit lehúzni ide. Hangos? Igen, megint. Mondtam neked, hogy hangos lesz, de jó ez a zene. Mondtam, hogy elhangos ez. Igen, nem folytatod? Mondtam, hogy hangos lesz, de nem figyeltél rám. Igen, ez egy ilyen uncsi játék amúgy, de... Ride as the vanguard! The gods have favored us. Onward to Casterly Rock! Aye! Death to the Lannisters! Aye! The North remembers! Aye! Got it. Yes, my lord? I need you to keep an eye out for Roderick. As his father, I could not be more proud of the man he's become. On a night like this, men find false courage at the bottom of their cups. I'd rather he were here. Yes, my lord. There's also the question of what's to be done with you. It's been on my mind for a while now. With me, my lord? You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever. How shall I reward your loyalty? What can I offer you? You served me well. To bring honor to House Forrester, my lord. You have more honor than those who were born to it. Nem There were áll! those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire. King in the North. But you've erased those doubts entirely. Jaj. It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the vanguard tomorrow. Not as a squire, but as the equal of any man who serves House Forrester. It's well deserved, Garrett.
Your hard work has paid off. Thank you, my lord. Norbi, te ismered I egyáltalán promise. játékot? I won't let you down. That I don't doubt. But for now, keep Csak this úgy between ismered. us. We're celebrating De úgy tonight. I izgalmas az wouldn't want the tény. other squires to feel discouraged. Yes, my lord. Yes, Now go my and lord. find Roderick if you can. I will, my lord. Megyek is? Thank you. Thank you, uram, megyek. Megkeresem. Ennyi magadulás. Bloody hell. Empty. Squire! Fetch us more wine! Can you give me a hand? Nem, én most Roderick. Come on, make it up to you. Yeah, no problem. I have been a squire longer than you. So? I outrank you. You should help me. Azt mondtam, hogy nem gond, most mi bajod van? Mi baj volt? Azt mondtam neki, nem gond. Nem tudom, mit csinál. Hát megyek borért, de azt mondtam neki, nem Fetch gond, more segítek. wine, scrub my armor, clean my boots. Hát az. Just my luck to end up with Norin while you serve the Lord. Let him fetch his own wine for once. He's a drunk, a liar, and an arrogant prick. You'd better watch your tongue, Bowen. It could be much What worse. the fuck do you know about it? Nothing is worse than Norin. See, that's where you're lucky. Beszélsz, mert meg. Low expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shovel and slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming. But not by much. Who doesn't love bacon? Ah, pig farmers. All I'm saying is, at this rate we'll never be more than this, which is nothing. The lowest of the low. For all I know, we could be squires for life. Pulling wine around a fucking wedding. Így nehéz lesz belefolni. What a waste of fucking Az a time. lényeg, hogy Give it time. eddig az történt, You'll get there. hogy, More easy for you to say. Maybe if my uncle were castellan at House Forrester, I'd feel different. Why, this has nothing to do with Ez it. van a fülhallgató. How much further? Játékra annyit It's kell right over tudni, there. hogy, amit meséltem, hogy ugyebár a sztorit azt beválasztod, meg itt változni tud a történet. Így sajnos, hogy nem ismerjük a rendes sztorit, kicsit nehéz az megérteni, hogy mi fog történni, de a későbbiekben Take your time. tudjátok olvasni, mi van kívül, és nem csak a lórát. You lot have drunk your share. Good thing Lord Akkor jobb lesz a Walter's sztori, és meg fogjátok in a érteni. generous Kicsit mood. várni kell, el fog indulni a sztori. Fucking Nem az elején, phrase. persze, természetesen. Nice night for a wedding. Egy ilyen videót is fel akarunk rakni, azért legyen fenn ilyen videó. Not often he finds a willing husband for one of his daughters. Ott még több idő, nagyszerű, oké. Don't expect me to carry it for you, Sir Garrett. Nem vagyok ször, de megpróbálom. Én biztos nem What's fogok wrong? farmozni esetleg Laurát, ha ráveszitek. Mit akarunk farmolni? Van Farming Simulator 2014. Az állatkertépítőbe jobban. What's gotten into you? You're acting rather odd. Biztos nem fogom. You've had too much wine. We need to get back. Now. They're fine, they can wait. No, you don't understand. We need to go. And take the fucking flagon already. Én nem vagyok otthon az ilyenekben. What's wrong with him? Stratégiai játékot születni. Something the matter? Bowen, we have to go. You go if you're in such a rush. Majd megnézem. Az, amit a múltkor néztük. Figyelj azt. We have to warn the others. Good luck. Meghalt. Ez nem figyelsz lefelé, figyelsz, kapcsolj ki. Meghalt, Bobán. Figyelsz, aztán meg kell az ére húzom, vagy az izébe húzom? A gift from the king! Most miért van meg? Jaj, ez nem az. Ready, boys! Whoa! Shoot that one! What?
Azt sem fejbe lőttek. Az semmi. Valár Morgulis. Valár Morgulis? Na, akkor kezdjük előre. Az a gázhozás 5 perc alatt. Nem, vannak. Ready, boys! Whoa! Shoot that one! What? Look out! Speak up, Garrett. Did you see him or not? I tried to save him, but there was nothing I could do. Where's my squire? You didn't leave him, did you? What happened to him? Speak up, boy. I didn't leave him, but I couldn't save him. Find a weapon, quickly! You fucking traitor! Go, my lord, while there's still time. Megfogtam azt a kardot, fogja meg. Seven hells. Well, now what do we do? If we run, they'll hunt us down like dogs. If we stay, they'll slaughter us like the others. De nincs karddal, mivel harcoljak? Egyik kardot, hogy harcol. Úgy kell megvérezze. Jó, vagy egy kardot. Adjál nekem egy kardot. Guard this with your life. Return it to Ironrath, where it belongs. Visszaviszem. There's no time to waste. I'll be damned if I let it fall into the hands of those traitors. Ez nem probléma. You have to go. You're welcome to the fucking torch. I will do as you command, my lord. You have served me well. I know I can count on you. Tell your uncle. Tell him the North Grove must never be lost. Tell no one but him. Do you understand? You must swear. Tell only your Uncle Duncan. The future of the house may depend on it. I swear that I will, my lord. It's those foresters! On your honor, you must do this for your house. Go! Kill those fucking foresters! With love from the fray. Jesus.
Megérte. Jégből vas. Jégből vas. Hidd el! Őszül csak írja, ugye? Akarunk már konanezni, de hát még azt sem tudunk. Semmit nem tudunk csinálni. Szar. Kör ez a gép. Tudom, meghalt a videó. Nem is értem, mert érdekes, hogy valamit azt mondja, nem működik, erre azt mondja, hogy működik. Mert ez nem kell. Nem tudom. Itt egy disznó. Gyere. Megyek a kismálccal, salonna. Muzsikus salonna. Most kapcsolat a vasdal. Jó. Hopp, elírtam. Ott a disznó, nézzük meg. TRÓNRA HAJT, azt írtam. Ott a vér. Ott a vér. Nézd meg a vér. Mutok alkotói stúdiót. Blood. Blood. Bloody véri. Fresh. Öld a vér. Öld a vér. Ott a disznó. Ha minden jól megy, akkor holnap már lesz gépem, de az szerencsének kell lenni. Ja, föl kéne hívnod őket, de nem hiszem. Hát én reménykedek. Ég a házam! Fuss! Melyikkel kell futni? Nem, miért nem tudsz futni? Édesem, fussál meg. Szerintem miért nem tudom átírni. Na itt vagyok, nézd már meg. Nem nézed meg. That's Father's car. Az apám? Az apám tűntő. Azaz, sikerült. Lord Bolton better give us fucking titles for this. Winter may be coming, and at least still have his bacon. Laura a TRÓNRA HAJTot írtam. Ez a vastrom. Lelőtték a csocámat. Az az én csocám. Ne osonj, hanem hagyd menjek oda, és hogy csapjam szét. Move along, boy. There's nothing for you here. Hogy ne lenne? Father, Megint I hangosabb a said játék. move on. Hát nem a halk. Unless you want to get fed to the fucking pigs. Rántott I'm going to már kill you. Pillanat. Is that so? Tessék, mondd a nem itt vagyok már? Azt mondta, hogy egy ötösraznak. Oh, Így jó? Tessék. you can What's try your- if you like, and then we'll feed you to the pigs. Get off my Ez land! hogy itt This mennyire is veszem? Bolton land now, boy. Lord Bolton is the new warden of the north. I reckon he'd like a proper lordly sword like that. Na. Nem! Nem várok! Melyik részét? Áú! Kösz! Elrontottam megint, miattad. Na így. Mindegy, azt mondtam visszatérve, hogy szeretnénk konanezni, reméljük addigra te géped is helyre jön, mire miénk, Az ő mert gépe is rossz. Fuck. az új pálya a Conanben nagyon jó lesz, a havas hely, meg lesz mamut, meg szarfogú tigris, Azonnal pityesz, öljük meg. PUBG, akkor lesz, hogyha jó lesz a gép. Még nem lesz több a PUBG. Hát, de csak soha nem lesz jó a gép. Finish Ha this lesz is, akkor fucking meg thing. felváltva játszunk, mert jelenleg úgy néz ki, hogy egy gép lesz akkor is.
Na, mi van, napsosizát jobban forgatom? Az a probléma, hogy... Le! De lementem. Megöllek. Húha, na megöttem, megöllek. Igen, kövi. Kövi. Húsarrébb. Oké. Hú, de elmentette, hogy arrébb mentem. Ezt úgy kikerültem. Húra nézd, de jó vagyok. Mi csinálsz? De jó. Mintha... Hey! Óti ilyenről szól? Nem leszem, hogy a lábadat megszúrták volna. Megnyomtam, nem? Töld meg, ha megteheted. Please! I beg of you! I have a family! They'll never survive without me! I have no quarrel with you! Megadom? No, please! De nem csak ezt a szőkét is meg, hanem azt ott. Jó, hogy így volt a baj. Kösz! Így rosszabbul jártál minél. Na gyere. Nem baj, mindenkit leülök, azzal akardat. Nem baj, feketét fogsz így. Nem is az lenne a sztori, hogyha nem. Meg ráadásul nem is az, hogy feketétől tesz alapjárat, hanem az a probléma, hogy ő el fog halni, a lányt megölték. Még hogy elbújt? Az ott az elbújt? Hát nem elbújt. Belebújt a fűbe. Szöszit meg így is megölik. Szöszi ő is feketét fog ölteni. Ja, tök mindegy. Kezdjük előre. I'll kill the men who did this. Sok néződ nincsen, nem olyan mint a izében, de attól még összenyúlni kell. Figyelj, most mi csináljak? Jó, nem tudom, hogy feküdjek. Higgyétek el, én se ezzel akarok játszani. Nem? Akkor letörlöm. Parancsolj, rakd a pápsi. Fenn van. Ja jó, akkor valahogy oldjuk meg. Jaj. It's Garrett! Get the castellan! Tell him his nephew survived! Ez ilyen... Kicsit tudom. Igen? Aha. Hát nem csak semmit, menjél tovább. Én akkor még mennyire oda voltál vezetni játék. Megpörgessem én az eseményeket, jó, de hát tudom, hogy mi lesz. I was too late. They were already dead. Bring the maester! Meet us in the Great Hall! Quickly! Én őt választom a segítőmnek. Amúgy. Itt szólok. Húha. Lehet, hogy olyan, hogy nem olyan meg a senki? And a Bolton. Most nem. Miért nem? Ezt a fejezetet vidd végig, utána They killed my family. And for for nem tudom, mit lehet My csinálni. sister, she was only 8 years old. This never would have happened with the Starks in power. It's unimaginable. Unacceptable. You have my Igen, én is a condolences. Starkokat akarom. Thank you, Maester. Kösz, mester, kösz. Figyelsz, ennek a sztoria a lényeg. Nem arról szól, hogy izgalmas lesz feltétlen. Nem túl rizki, Your ugye? justice was swift. Some will call it vengeance. No doubt the Whitehills will claim it was murder. It was your family. I can't say I would have done any different than you. But the Whitehills won't see it that way. I'd do it again if I had the chance. If we don't respond with strength, they won't stop Mindegy, until csak azt they have válaszoltam volna, everything. hogy így is úgy is megtenném még egyszer. These maggots ought to help prevent infection. Mi van? Hold the wound open for me, would you? Mit röhögsz? Hát nézzek közben. De szétnyitom azt a sebet. Óra néz. Nyisted. Hát nem figyelsz, ez nem neked adod a játék. Nem figyelsz rám. Fúj, kukacokat raktak a lábamnak. To lose the lord of the house and the eldest son Ezeket through such a kiveszik a lábamból, despicable vagy act of ilyen treachery and betrayal. dögök maradnak a lábamból. Greater houses than ours have fallen in times such as this. The late Lord Forrester was a good man. And poor Roderick. A serious man, but he would have made a good lord. Our house will never fall. By the gods, let's hope you're right. The future of this house is in Lord Ethan's hands now, although he is young and altogether unprepared to lead. Right. This might hurt a bit. Fájom. De fáj. Hold this for me, will you?
17 megtekintés néha. Már nem túl rizki. Understand from your uncle that Lord Nem igaz, Forrester saved trónokharca. your A life. trónokharca most a világ legsikeresebb sorozat. Rather odd Igen, though ez that egy he chose to save you, his squire, not his son Roderick. Sokan nem ismerik. Ezért kell játszani. Not that Roderick couldn't handle himself. He was as good with a sword as any man I've seen. It's unfortunate the Citadel doesn't train maesters in the art of warcraft. He gave me a message to deliver. A message? About what? What did he tell you? Ez a nagybátyámnak szól, nem nektek. Szóval hagyj mondjam el nekik, mennyi mindenki mesterke, hozd ide, hagyj beszéljek vele, és haladjunk. Lady Forrester will be here any moment now. Na, I'd like you to walk for me first, to see if you can put any weight on that mindjárt leg. sétálok én neked. A találbad is megsérült, emlékszem most már rá. Murasod sétálok, milyen részegesen? Go on, don't stop now. It's better to let the blood circulate. De sétálok, megnézem azt a széket. Sétálj gyorsabban. Azt a széket nem akarom nézni. Sétáljál már gyorsabban. Jó, akkor nézzük meg az ablakot előbb. Itt vagyok. The Ironwood Grove. Havas valiget. Igen, a liget. Nagyon gyönyörű. Mehetünk tovább. Mi ez? Megnézi az ablakon és nem is mutatják a ligetet? Jó van, gratulálok, menjünk tovább. A gyerek, most nézem, 700 plusz 1000 forintot kapott. Kiről beszélsz? Kiről beszélsz? 700 000 donétet kap, 700 000 forintot kapott donétbe. Ki? Az egyik gyerek. Jó, örülök. Megnézem. Kukac. Az van a lábadba. Jó, nézed. Két néző jelenleg, az egyik én vagyok. Rather cute little creatures, aren't they? I guess. Én nem nézem ezt a szart. Mi? Hát ahogy játszok. Tudom, én nézem. Vagy vegyem fel a fegyszert. Arra vagyunk nem azért játszunk, hogyha... Most érdekel, nem ízik. Magad szórakoztatás miatt játszol. Pontosan? This might help. Ez még segíthet, el is hiszem. Nézd, hogy elhiszem. Lopok a mestertől. Gyere. Ezt a játékot te szereted, meg végig akartad vinni. Először magad értekét nézni, utána később nézhetjük más videóval, még azt tudjuk, hogy másnak. Úgyse tudsz más kedvébe járni, nincs olyan játékot. Semmi sincs. Miért folytassam a mozgást? Hogy beszéljek már veled? I may be mistaken. Does your leg feel weak? Streamel is tudod az izét. Semmit nem tudok csinálni. I just wanted to ask you. 3-4. Why do the Whitehills hate the Foresters? I think it's safe to say the feeling is mutual. There's been enmity between the two houses for as long as anyone can remember. I don't doubt someone killed someone, which led to more killings of someone's, and then, well, here we are. Kiírt egy gyárt nemrég az Uber konzolnál. Mondom, én aztán soha. Menjünk tovább. Mindent meg kell vele beszélnem? Na. Jó, akkor semmi nem érdekel igazából. Na. Mit tudsz még? Megmutatom neked a kardot. Nézd, mi van? Nézd, ezzel fogom levágni a fejedet, ha nem viselkedsz. It's a good thing you've done, bringing that back to House Forrester. Jött a nyakadat így. By right, that belongs to Lord 10 like-nál Laura Minecraftozik. Nem hiszem én azt. Nem enged tovább. You do seem better than was to be expected. Nem enged tovább. I believe your leg will be fine. Only time will tell. Ja, jó, elmentem. Lady Forrester. Folytatásom. Nézd, welcome home, Garrett. We're all relieved to know you survived. Thank you, my lady. Talia asked to see you. Garrett, I heard what happened. Igen. De fura lány vagy amúgy. Semmi nem jó neked. Ennek a kislánynak semmi nem jó. Ez a kislány fura. So sorry. Kösz, én is sajnálom. Me too. Jaj, menjünk. Off to bed now. Hurry on. Én már a sárkányokkal akarok találkozni, de ne risszel holtakkal, menjünk. Te ne risszel holtakkal. Nem az, hogy kicsit sokat hirtelen. Most kezdted el a játékot, de már de risszel akarsz találkozni. I'm sure Lady Forrester would like to know. Whatever you can recall. He was a hero, my lady. Hős volt. Messze The legalább. bravest man on the battlefield by far. Yet he was unable to save his own son. You were with Roderick, no? I'm sure it was chaos and confusion. But if you can remember anything...
fought valiantly, my lady. Of course he did. He was House Forrester's best. Hát én azért nem mondanám, akkor nem sebesült volna meg. This has been so incredibly difficult for us, especially the children. But I was told you were the last to see my husband alive. Yes, my lady. I know it may be difficult to remember, but if I may ask, was there anything he said? Any last words before he passed? If you can remember. He Mondd, hogy szeret. said he loved you. De jó ezt hallani. That's very kind of you to say. You have the Forrester's sword. Nálam van bizony. This belongs with Ethan now. He's the new lord of the house. Ez most majd tűnt. Thank you, Gyerek se bírja. Garrett. Of course, my lady. It demands a response. It's too dangerous, especially now. Now is the time to prove our strength. I'll be sure it's given to Ethan. Köszönöm szépen. Ja nem ő. Ő lesz a segítőm. This was our land. They were our people. Your family. Ja, én őt akarom. Amikor még azt mondtad, hogy nem azt akarod választani, azt én választottam. I do, but now is not the time to provoke the White Hills. De te rá gondolsz? With Ramsay Snow coming to see us bend the knee. The hell with Ramsay Snow, that bastard. A másik bastard. szimpatikusabb volt segítőnek. Garrett, you understand what this means. You killed a Bolton, and Ramsay Snow will want his retribution. De néztem is a végeredményként, hogy a többségi mind azt választja. Csak én választottam azt. on Forrester land. Ramsay Snow is coming here. Aye. He'll arrive within Nem, the ennek én week. őt választom. Those men will say they were keeping the peace in the name of House Bolton. And what would Itt you nem mondjál semmit, akkor amikor éppen I would have us választotnak, use akkor our véletlen heads félre while they're still attached to our shoulders. Garrett has lost as much as anyone else within these walls. Maybe you can talk some sense into your uncle. Garrett's suffered enough already. You ask too much of the boy. He deserves to be heard. It was his family they killed. My uncle's right. We need to be smart. Smart. Eddard Stark was smart. And look where that got him. So, what's to be done? Ultimately, it will be for Lord Ethan to decide. He's just a boy who can barely hold a sword. He knows nothing of how to lead men. He is the lord of this house, and he needs our help. It's bad enough the Boltons would have us bend the knee and swear fealty. But now, this, I'll accuse you of murder, and us of protecting you. The boy was just defending himself. I'm not faulting him for what he did. I've done nothing wrong. Not in their eyes. It's just the excuse Ramsay Snow would need to put us to the torch and kill us all. I'd like to see them try. I'm afraid it's a risk we cannot take, which is why you cannot stay. Cannot stay? Duncan, the boy has suffered enough. Let them come. I don't care. They kill you and not think twice about it. It's not safe for you here, Garrett. Olyan nincs There's only amúgy, hogy one elég place indul beyond the reach of the Boltons. Kerestem, nem találtam. You're sending him to the wall. The boy's done nothing wrong. Not in the eyes of the Boltons. Ugyanúgy fog folyni a I'm afraid it's the only solution, especially now, when the house is so vulnerable. Uncle, Ethan is talán lehet, hogy van, hogy nem who would hal defend meg. the house? You said we need men who can fight. There'd be nothing we could do to protect you. To stay would bring destruction upon us all. I know that's not what you want. I know it's difficult to understand. But you must think of the house. I'll do what's asked of me. I know it doesn't seem fair, but it is what's best. Milyen aggódva nézem. That settles it then. Megbeszéltük hát, menjünk tovább. Pusoljunk tovább. You can have my horse, and I'll see you have plenty of food. But we haven't much time. The White Hills will come looking for you. Na. Bácsikám, el akarok mondani valamit, ne menjen. Hát így hogy mondjam el? Hely, töltök. Word up to me. I'd gladly drive a sword through Lord Whitehill's heart if given the chance. I would. And God's willing, someday I will. But for now, I have House Forrester to consider first. Csúnya az a paci. I know you want to stay. But Lord Forrester will be proud that you put in the interests of the house ahead of your own. Many of Lord Forrester's best men have volunteered for the war. His own great uncle was a ranger with the Night's Watch. Berekedős játék, egymásra kártűnös. Egész jó. Milyen kártűnös. Which often isn't what's easiest, but necessary nonetheless.
De ez jobb, mint ami volt. Igen, jobban tűnik, meglátod. I've been waiting for the right moment to tell you. Most mondom el, hogy fog. What? What is it? Lord Forrester asked me to give you a message. He said, the North Grove can never be lost. Sorry, you caught me by surprise. It's not often discussed, if ever. He said tell only you. For good reason. Most don't even know it exists. They think it's just a myth made up by wildlings and fools, and it's better kept that way. I assume you kept your word. You haven't told anyone else, have you? No. This is important, Garrett. I need to know the truth. Of course not. I told no one. Well done. Lord Forrester was right to put his trust in you. From this day forward, this will be our secret. But soon, I may need your help. But I can't say anything more just yet. Just know the North Grove may very well be vital to the future of this house. But don't breathe a word of it to anyone at the wall. Become a ranger if you can. It will help. Köszöntem. Egészségedre úgy. Rasnola. Megyek a falra. Most. I am going. I am going fal? Going. Vagy a going fal? To the ball. Iron from ice. Iron from ice. Remember, you represent House Forrester. Your actions at the wall will reflect the honor and dignity of the house. I'll serve with honor. I know you will. Közben egy ezért nézem a Twitch-et. És Twitch-et a... Twitch-et? Mit csinálsz a Twitch-en? Üdősre tettem még. Mi? Üdősre tettem még. Na, itt ez az egészet, nem számít. Garrett, wait! Azért vettem neked. Én meg ügyesen már is ettem. Én nem akarom elvenni. Jó, elveszem. Mit? Ezt a nyakáncot. Be safe. Megtaláltad a bandást, meg az ilyeneket? Elrakom a bandást, lehet. Oké. Megkérhetlek valamire? Gyorsabban passzigolj. Ethan! Túl sokat játszottál ezzel. Túl sokat játszottál azzal a Resident Evil-jel. I couldn't find him. Could you? He hides too well, and if he was smart, he would reveal himself. I don't like this game anymore. Maybe something happened to him. Ethan's fine. He's just forgotten this is a game. You found me! Well done, Ryan. Megtaláltad, de ügyé vagy. Don't worry. It's just a game, Ryan. Stupid game. I don't like it. He was worried you were gone. I thought we'd never find you again. I'm right here. And I promise, I'm not going anywhere. Sehova. Nem mondtam, csak néztem, hogy... Most néztem egy csatornát, ahol a gyerek 140 000 nézővel, 18 néző van feliratkozása, magyar streamer, de csak izé, nem, én az a kockájáték nem bírnék. Nem olyan rossz játék az. Jó, akkor ideültetjük Natikát és majd a játszik. He was nice. I don't know what he did to get sent away like that. He won't get hurt. Yes. He got hurt by those Whitehill men. Szóljál neki, hogy valamit csináljon vele. No one will tell me what Garrett did, but it must have been serious. I heard Duncan and Sir Royland talking. They said someone will come here looking for revenge. Everyone's worried about you, but I'm not. I know you'll protect us. Who said they're worried about me? Well, Sir Royland for one. He says you can't fight very well. What? And he calls you a milksop. Sir Royland forgets himself. He doesn't know me or
or what I'm capable of. What does milksop mean? I don't know. But I Nem know it's tudjátok not mi az good. nyelvi, elmondom. Bénák Ethan, vagytok. you should let Sir Royland teach you how to wield a sword. Like a man. He taught Roderick and Asher, and he even showed me how to fight. Properly, I mean. A lord should know how to fight. Igen, te tudsz harcolni, pici fiú. Gyere velem, harcoljunk. Do you remember when we were younger? When we all used to play here? You, me, Roderick, Asher. Nem emlékszem, mert nem We'd all voltam be itt. out here for hours. De majdnem jó. Yeah. Where was I? You weren't born yet. We had so much fun. But then, well, then everything changed. Roderick became so serious, the Lord in training. We never smiled anymore. And Asher just got angry at everything. Minden miatt dühös voltam. Promise me you won't be like that. Please, just be you. I like you the way you are. I know a lord has many responsibilities, but you don't need to be like them. I don't want to get angry. I may have to. Father did sometimes. Hogy nem néznek sokan. But you're nice. Azt csak, amit akarunk. Everybody says that Táncolhatunk. about you. Jó. But since you're the new lord, you can do anything you want. I suppose. Everyone will have to do as you say. So I could have all the sweets I want. If only it were that simple. It would be nice if someone did what I wanted for once. As many as you'd like, yes. Really? Of course. Why not? Neked mindent, kis öcsém. Lord Üzenj Ethan, mesét. you're needed in the Great Hall at once. Quickly, Üzenj on your kicsinek feet. nasit. Kis öcsű nasit akar. Vigyél. Na gyere. Mutasd magad, nasit akarok vinni az öcsinek. Nem What's the ennek a matter? megterem. Lord Whitehill has arrived, unannounced and certainly unexpected. He's come demanding justice. Can't he meet with Duncan? He is the Castellan. Stay with us. Please, Ethan. He's demanding an audience with the Lord. We really must go. It's your decision. You are the Lord. If I were lord, I would command Ethan to stay with his family. Lord Whitehill is a mean old man anyways. Fine. If that's what's required of me. Very well then. Menjünk, persze, mindjárt majd a Tália is emlékezni fog erre, a Rajon is. Menjek tovább. Amúgy jó, a csávó erre ment, az Ethan meg erre. Most hogy működik? De most Ethan a király. És azért két irányba kell menni? Ethan. Jó, értem én ezt. Jó van. Megértettem? Ő a király. Jó. They showed up unannounced. Lord Whitehill is in a lather. I assume you explained to Lord Ethan why they're here? Business with Garrett. I told him. Lord Whitehill knows Garrett is a squire to this house. Or was, I suppose. Was. It makes no difference. The Whitehills were clearly in the wrong, so don't give him any satisfaction. Out there, you were decisive and firm. Now do it again with these bastards. Let's not do something rash. Things are bad enough as it is. I can handle Lord Whitehill. Well said, my lord. Now is not the time to anger Lord Whitehill any more than he already is. He's got 5 times as many men, and the backing of House Bolton. All the more reason to stand up for ourselves. Only cowards and dead Ó, ez értem, nem játszottam vele. Ezt az első fal kinézésnél fejbe lőnének. Azt nem lehet úgy kinézni a falon. Na jó, de nem úgy értem, hogy kifutok a falba, és bum. Lampások nem adtak ki még új részt? Nem. Lord Ethan, is it? My condolences for your father and brother. The late Lord Forrester was no friend to me or my house. My only regret is I wasn't there to drive the dagger into his heart myself. I've been waiting for this day all my life. The Forresters finally get their due. No. How dare you? I dare, and I'll do as I damn well please. Azt mondod? And Na, no add bread the and duck salt! What kind of fucking house receives a lord with no fucking bread and salt? Mit akarsz a You sóval fejet, bloody hogy dobjam? amateur. Na mutasd. No Mutasd magad. courtesies. I should have expected as much. Bloody Forresters. Calm yourself, old man. You little fuck!
That's how you talk to a lord? You Foresters have shit on us for generations. Well, now the Starks are no longer around to have your back, are they? We're the power in the north now. Roose Bolton is the warden of the north. Aye, and we've been his bannermen for 5 fucking centuries, you cunt. Lord Ethan, you're losing control of this. We all serve House Bolton now. I'm not finished. Maybe if you hadn't been so fucking greedy with the ironwood, things would have been different between us. You squandered your share. Our share was taken from us. We had no fucking choice but to harvest what was left. What is it you want, Lord Whitehill? Mondjál, mit akarsz. Mondd el nekem, mit akarsz. Susogd el. Ez a szemét. Susogós macskó. Your man, the squire. We were minding our own business. Keeping the king's peace, as his lordship here said. When your man attacked us for no reason. Hear that? Attacked for no reason. It was your man who started it. How do you answer for your squire, Lord Ethan? He acted in your name. And you are the lord of this house. We lost people too, Lord Whitehill. Your men murdered his entire family. You lost pig farmers, not soldiers. The soldiers worth 100 of their time. Where's the fucking coward who killed my men? I know he's here. What have you done with him? He was sent to the wall. Who the fuck sent him to the wall? Answer me! Who's the one who did it? You heard me. He was sent to the wall. It's done. What? That was my justice to deliver, boy. Nem igaz, ha egy rájkodik a falra, akkor utána bocsánat jár. Igen. Now bring me the coward who did it, or you'll answer to Roose Bolton. Ezt is nem is értem, hogy miért van itt What kind of fucking house is this? A house of honorable men. Pontosan. Menj innen, mert az asszonnyal Lady Forrester. You bellow like a wounded boar, Lord Whitehill. Have you forgotten your manners? I mean no disrespect to you, my lady. Considering nem your akarsz, losses akkor miért eltáz? Kisfiammal így viselkedsz? This is not over. It's over when my son says it is. This is over, Lord Whitehill. Ethan is Lord of Ironrath now. By rights, his word is law here. If that displeases you, then I trust you can find the door. Ellenedre van, arra van kijáratot. Viszlát! That lad may be lord of this house, De. but Lord Bolton will have the final say. I'll send him a raven letting him know a Forester man killed one of his own. That the new Lord Forester lied to my face and denied me my justice. Then we'll see whose word is law. We're in the right, Lord Whitehill. Remember that. Emlékezni is fog rá, hogy jogunk van mindenhez. Mit nézel? Ilyen nyilat kellett volna, és hogy hátnézett vagy, azt emlékezik. Mit szólsz? Your son did well, my lady. He kept his wits while Lord Whitehill lost his temper. A lesser man would have been rattled, but Ethan here held his ground. You were brave, my son. But you'll need to be braver still when Ramsay Snow arrives to see you bend the knee. No. Prepare a raven. We need to send word to Mira in King's Landing at once. Most Mirával jövök? Igen, az első részben fog meghalni. Igen? Még Mira van. Your sister can help Milyen us. magas, látod? Although just a handmaiden, she has Marjorie Tyrell's favor. And Lady Marjorie's betrothal to the king may be enough to keep the Boltons at bay. If it's presented to her. De várjál, akkor a dagat srác, aki most a izében van, a papnak, nem papnak, nem tudom, mi játékosok. Tárti. Nem Tárti, az a nem Tyrell. Nem, az Tárli. Mindig ezt kevertem, a Tyrellt és a Tárlikat. Nézd meg. Ethan made this for me. Ó, de szép. Én is kérek ilyet, egy ilyen Ethan mese. Ethan. Nézzük meg ezt is. Asher sent me this coin to remember him. What a strange place, Essos. Jó, Essos.
Esos. Olvas. Ez a szó. Father. Apám. Much excitement here in King's Landing for the coming wedding. Lady Marjorie has proven to be quite popular throughout the city. Ja, Marjorie-t I bírtam. do wish you and Mother could come. Szép volt. Although I know it would be impossible under the circumstances. I miss all of you. And I look forward to the day you can. Főleg mert nem láttad a szoknyától, de teljesen jól vannak. Mi, amikor Tomennel együtt voltak, akkor volt fél 20 éve, nem? It was very kind of Lady Marjorie to give this to me. De azt nem láttad. Tomen hogy mondta, hogy ezt már csináljuk gyakrabban is. Ez tök jó volt. Jaj, ez nekem is tetszett. Nézd meg. Szerszél megint terhes? Wonders made by Ezt a videót látta. by Lomas Longstrider. Ez egy spoiler. A gift from Roderick. Senki. Te nézzük. Na nézzük meg négyen, de hát egy-két ember lehet is meg van nyitva. Nézzük. Hadd nézzük, úristen. King's Landing. Figyelsz, ez ilyen. Ezt olyanok fogják megnézni, akik szeretik a Trónok harcát. Ez nem az nézők számára megy. De Trónok harc, ez nem pityesztek való. Túl sok benne a vér. Neked ez azért nem mond semmit ez a játék, mert nem ismered a sztorit. De ne is ismerje. Majd 10 év múlva visszatérünk. Pontosan. Most miért nem nézted meg? Minek akarsz megnézni egy kádat? Ez egy parázstartó cic. Mosdató. Jó, megnéztem. Alvázmosó. Mehetek. Itt mossák meg a segünket, nem? Nem mondom parázstartó. Mit nem ért ez a parázs szó? Segmosó. Merre kell tovább menni? Micsoda feje van. De megnéztem a parázstartót, mit akarsz még rajta nézni? Menj kifele. Nem tudok. Ja, az ágyon van valami. Ott van. Megtaláltam. Levél anyámtól. Mit most látom meg? Levél. It troubles me to even ask this of you, but you must appeal to Lady Marjorie to intervene on our behalf. She is our best hope, and can be a powerful ally. Hát 10 éves vagy, de especially visszatérünk now 8 when év your múlva. family so desperately needs our help. Akkor már ez nem lesz divat. Közel mondjuk 2 év múlva lehet tetszene neki. 2 év múlva se nézem még meg. Szerintem. Nem tudom, hogy vagy vele. Mai gyerekek hamar felnőnek. One moment. Jövő. Oh, sorry, milady. I didn't mean to disturb you. I can come back Nem later értem, if hogy you'd mi a like. szándéka. Nem tudom, bír minket fej. Engedd. No, it's fine. Come in. Gyere be, kis koszos. A jó fej. Gyere Ő menti meg az életedet. Meg is fürdetlek, ha kell. Szeret közben. Segít. Feküdj le vele, az segít. Hülye. Begging your pardon, Kiskörök is lady, vannak but itt. you all right? If you don't mind my asking, you seem rather upset. Nem baj. Ne szabadkozz. I'm just worried about my family. Mondta, hogy bocs, rosszul írtam. Mondom, ne szabadkozz. From home, is it? It's kind of you to ask. Of course, milady. You've always been kind to me. Mindig kedves és Please hurry if you hozzá. can. Lady Marjorie will be here any minute. Of course, milady. Van még Lady Marjorie megérkezik. Amúgy jó játék ez, Pityesz, hidd el, mondom, ez csak az a baj, hogy tényleg nem ismered magát a sztorit, és így nem nehéz értékelni. Én meg végignéztem, hogy ő játszik vele, szóval nehéz értékelni. Hogyha nekem is így leülnék elé, és azt látnám, hogy játszik valaki ezzel, én is azt mondanám, hogy hát ez unalmas. Úgy, hogy valaki ismeri a sztorit, annak jobban tetszene ez, és igazából nagy trónok harca rajongók vannak most a világon. Ráadásul nagyon sokan nézik most a sorozatot. Cersei. Például megállás nélkül ez megy a Facebookon is. I couldn't hear much, but it was definitely an argument. Why are you telling me this? Attila, nem baj, persze, csak nem biztos, hogy fenn van most. House Forrester? Mert felvetek Steamen. Most nem biztos, hogy el tudja fogadni. Kit? Engem? A felvételt. De majd elfogadja, persze. Forgive me if I was mistaken. Te! Ja, jó. I hope you're not in any kind of trouble. Szöszi. Hagyjál már. Most people don't tend to notice a call boy. Not in King's Landing with so many lords and ladies about. You see and hear all sorts of things when people don't even know you're there. De én nem vagyok most fent. A te neveden vagyok föl. Te neveden vagyok föl. Most nem tudja elfogadni.
Amúgy neked is van egy felkérésed. Igen? Ja, nagyon. Nem is figyeltem. Lady Marjorie, you're early. I was hoping there would be time for us to talk. Come, Itt there's something we must nem discuss. tudom, macska feje van a Marjorie-nek. Igen, az a baj, a Marjorie nagyon szép csaj, de itt valahogy a játékot nem adja vissza. Nem, én macska feje van. From the day you arrived in Highgarden, Attól I naptól thought of you fogva, more miért as a megérkeztél friend, az as my ékerbe, handmaiden. inkább A mi dear friend, in ékerbe. fact. Thank you, my lady. Igen, ő oda And you know ment. how I feel about what's happened to your A family. csaj menti ékerbe, és I feel onnan your hozta pain as if it were my magával. own. What you've suffered is beyond imagining. You're very kind, my lady. Of course, Mira, but you must not despair. We will get through this together. You must understand there are limits to what I can say, especially here in King's Landing, now that I am to be queen. To have a handmaiden from the north whose family fought for Robb Stark. Mit akarsz letölteni? It raises questions at a time I can least afford. Ja, Istenem, Cersei mindenképpen herself cornered me felveszek. this morning Elfogadom outside azt the a royal sept. felkérést. She mentioned the northern girl in my service, and she painted you a traitor. Küldök magamnak tippet. Tudod. She was very pleased with herself. Amúgy sem vittem én a Lutz Her face was full of mirth as she said it. Meddig tart? I'm not Ez? a traitor. Nem 20 perc, 10 perc és vége. Amíg ennek az epizódnak még Az vége. epizód végig akarja játszani, aztán meg megnézzük azt az egy-egyes játékot. Na most találtam egy Mungent, ami ilyen karakterek fognak harcolni, de bármilyen, tehát egy csomó lesz benne. Family Guy-tól kezdve, még Pindul Pandult is találtam. De jó. Abba összedérjük tudásunkat Laurával, ki tudja jobban püffölni a... Én vagyok Pindul Pandul, puszadni akarok lenni. Ki tudja jobban püffölni a billentyűzetet. Aztán lehet, nem fog működni, mindjárt kiderül. Pindul Pandul. Én például ma akartam autóversenyezőzni, de nem akarja látni valamiért az OBS, úgyhogy ez nem valami szuper jó. Én puszedli akarok lenni. Csak egy ember látok a Pindul Pandurból, vagy egyszerre három? Nem tudom, én One Punch Man akarok lenni. You'll be fine. Persze. Persze. Most találtam neki már egy One Punch Man. Good luck. Mi király lenne? One pound! Persze, csak egyszer megütsz, azt lerepül a fejam. Én Naruto akarok lenni. Megyek és beszélek, szerszedjel, és ott van Tyrion is! Tyrion, yeah. Tyrion, yeah. You can do this. Azok még nem tudok úgy feküdni le az ágyra, hogy ne látszódjak a videón. Várjál, nem kéne. Mit csinálni kéne? Mi? Ha menni kéne? Hát nem látod, hogy megyek? Menni, oda megyek. De örülnék legjobban, hogy úgy tudnék lefeküdni, hogy ne látszódjak. Nézd, nem tudok másfele menni, csak egyenesen. Igen. De én oda akartam menni a katonához. Ah, Lady Marjorie. Aren't you looking lovely? De én a katonához akartam Lord Tyrion. Your Grace? Ha így befekszek, talán nem látszik a nyelvjával. With your permission, allow me to introduce Lady Mira of House Forrester. Csípem, Tyrion, jó fej. I am honored, Your Grace. Yet not honored enough to kneel, I see. House Forrester is a northern house loyal to the king. Are they? I beg your pardon, Your Grace. I wasn't talking to you. I want to hear from the girl. Hűséges vagyok hozzád, mit akarsz, Cersei? Is your family loyal to the king? Perhaps you should ask the new Lord Forrester. He's not here, is he? She is. The girl can speak for her house. House Forrester's loyalty to the crown never wavers, Your Grace. I see. And yet, for centuries the Forresters have been loyal bannermen to House Stark. A house of traitors. És akkor mi van? Yes, Your Grace. They are traitors. The Starks were your liege lord, yet you name them traitors so easily. Clearly her loyalty wavers quite a lot. If she has any loyalty at all, mennyibe is your house willing to swear fealty to your new liege lord, Roose Bolton? He is the Warden of the North, Your Grace.
Tudtam jól, He hogy ez is. And I the Queen Regent and Tyrion the Master of Coin. Annak egy dolgot, amiket nem lehet megváltoztatni a sztoriba. Várjál, The girl nem has a koncentrál. remarkable talent for answering questions while in fact saying nothing at all. Pontosan? Meg Tyrion, jó fej, yeah. Old allegiances are not easily abandoned. But now that the war is over, we must look to rebuild and forge new alliances. There are ships and shields to be built, and Joffrey will need a steady supply of ironwood for his armies. I'm told there are others who would happily serve that purpose, but I trust we can rely on House Forrester. Forrester Ironwood does seem rather unique. Yes, Your Grace. It would be a shame to see it fall into the hands of another house. I imagine you'd do almost anything to prevent that from happening. Szóval segítsek nekem Ask any teszek. Lannister, and they do whatever was necessary to save Casterly Rock. It would be unfortunate to see another house lay claim to what's yours. Yes, Your Grace. I would do anything. Mindent megteszek azért. Minden. I see. Nem mosolyog ilyen csandán. What would you have the girl do, Cersei? It's not as if she fought beside the Starks, wielding a battle axe for the Northern Army. It raises an interesting question, I suppose. Can we truly blame those who end up on the wrong side of the war? Nem hiszem. Our dear Marjorie here was betrothed to Renly Baratheon on the false assumption that he would one day rule the Seven Kingdoms. Can we fault her for her mistake? Should she be held accountable? Volt a döntés az, hogy hozzám megy. I won't judge her, Your Grace. I wasn't there. I didn't face her decisions. Aren't you a delightful girl? If only one could flit through life without ever holding an opinion of their own. If there's a point to this, I hope you find it quickly. Én is. Loyalty can be such a hard thing to define. This city Olyan alone is filled with all agyafútjárás van sorts of ennek az ambitious elsőnek. opportunists looking to reinvent Micsodája themselves, van? pretending to be something they're not. Agyafúlt Who járás. knows what lurks within their Gondolkodás. Nem értettem ezt a mondatot. Hagyjál békén, érted, hogy miről You are a girl gondolsz, from the csak north mégsem. here in service to Lady Marjorie. One can only assume her interests are Az, hogy közben olvasok. Yet loyalty to a king, that must be absolute, beyond question. And if your loyalties were to become conflicted between your king and the very person whom you serve, what would you do then? Ja, I'm sure most she nem would. baj, kilátszódik. Mit? Közben kilátszódik egy kicsit, fölbújkálok itt a szészeknél My mögött. loyalties would never conflict, Your Most Grace. közben That's a coward's kilátszódik. answer. I will not have my time wasted by a northern girl who thinks she can play games. Miért Who do you elvált? choose? Nem fogja elhagyni Marjorie vagy Joffrey. Joffrey még él? Kit választok, Joffrey-t vagy a Marjorie-t? Joffreyhoz. Nem, én Marjorie-t akarom. Nem akarsz. I must choose Marjorie, Your Grace. Clearly your handmaiden does not have her priorities straight. De én tudom, mi a fontos. Hűséget fogadtam neki, és She segítséget is a akarok threat kérni. to the crown, isn't she? Egy The szolgálóban. most dangerous handmaiden in all of Legveszélyesebb King's udvar Landing. hölgy egész királyvárba. Pontosan az My vagyok, sense is this agyibbaltam. girl will say almost anything to get what she wants. Which is not very encouraging. Ne vágjál ilyen fejet, hallod? Tök mindegy, mit válaszok. Így se úgy se I'd like a tetszett word volna. with you if I Az may. biztos. Of course, És Your így Grace. legalább Marjorie megjegyzi, hogy neki fogadtam hűséget, nem? Meg az, hogy hülye vagy. Miért vagyok hülye? Hát egy, miért nem azt mondjad, amit hallani kell? Ezt kell mondani. Nem I'll érdekel. walk you out. Vágják a fejemet akkor. This Azt may mondjanak a come as a kolonak surprise, Egyszer nem rajta lesz but I annyi met your néző, father meg annyi once izém, hogy at the nekik tourney is at Lannisport. fognak és kivágják a Even then he legrosszabb didn't trust me with his pillanatainkat. We only spoke Kiválnánk briefly, őt. but your Itt father nagyon struck me as an valaki honorable néző. man. Ezt egy ilyen 6 millió Igen, néző. és My tök condolences impresszionál. for his loss. Ezt mondom. Hát These legrosszabb would be trying pillanatból csak times az for your van, tehát family, even if igazából a it legjobb was pillanatokat röviden Thank you, Lord összevágja. Tyrion. That's very kind of you to say. You were brave to declare your loyalty to Lady Marjorie. Azt mondja a Tyrion, hogy No bátor doubt she vagyok. was pleased, but Az Cersei, biztos. Na she will látod. not soon forget what you said. Akka meg a kill, az It mi? was quite the first impression. Ez jó? I, of course, found it all highly entertaining. I did it for Lady Marjorie. As you should. Az egy jó. And of course, she has your best Ismerem. interests Persze at heart. láttam végig. My sister and I have our differences. She takes great pleasure in her little charades. I take mine in thwarting. Az összes We jót must megnéztem find már. our amusements where we can.
She threatened to give your ironwood to another house. It is the Master of Coin who decides such matters. The Crown needs boats. Boats need wood, and I speak for the Crown in this regard. Not her. I wouldn't want to anger Cersei. And you'd be wise. Ja, igen, azt tudom, azt én is láttam. Igen? I suppose the Crown could be persuaded to secure ironwood from House Forrester. Azt én is láttam. Lady Marjorie might not look favorably on such an alliance. And it would infuriate Cersei. Although what would be amusing for me might prove rather dangerous for you and your house. Emlékszel rá, hogy a kakásnak akartak szedni az állarcát. Aha. És ilyen nem is tudom. Az állarcát volt még állarc. It's a risk I'm willing to take, Lord Tyrion. Tessék, levett és még egy állarc. Brave girl, aren't you? Ja, végül sose derült ki. De valószínűleg semmi nem Now, if volt. you'll excuse me, I promised Sansa I would join her for dinner tonight. 3 beautiful bottles of Dornish wine await my arrival. The mere thought of them makes me thirsty already. Thank you for the advice, Lord Tyrion. Just be careful. This is not the North. King's Landing can be a nest of vipers to the uninitiated. Óhó! Én már hányszor előről kezdtem? Nekem már az elsőket nem kell megnézni, csak az utolsó részeket. Na, ennyi van még ebből csodából. Mi van? Nem tetszik a játék? I was worried. Úgy. Cersei has a way of looking at you as though you're nothing. It's more than a little intimidating. It went well. Really? That's a relief. Cersei is known for being rather difficult. Lady Marjorie has spent the entire day working on seating arrangements for the wedding. Of course, you and I are seated way at the back, here with the 4th cousins and the 9th-born sons. Ah, Sir Jaime. I wouldn't mind tarnishing that white cloak of his. Sarah? What? It's true. And Oberyn Martell. Oberyn. What's her name? Oberyn. I'm told he has a paramour, which I doubt is Dornish for wife. He is quite handsome. And quite passionate, from what I've heard. Perhaps Lady Marjorie could make the right introductions. Who knows? We might meet our future husbands. Although, marrying a king, I can only imagine what that would be like. Would you marry Joffrey if it meant you'd become queen? No. He does have a certain look about him. And he's always treated Lady Marjorie well. Which is more than you can say for his mother. I'd be willing to marry, but not Joffrey. Well, I would marry him. Imagine the power you would have as Queen of the Seven Kingdoms. I might even allow you to be my handmaiden. Let's see, who else should we marry off? Brienne of Tarth and Tyrion Lannister. What a perfect match! Sir Bronn and... What are you doing? Hát tudod a tárti, aki a magas szőke csaj. Well? I'm sorry, my lady. As am I. We shouldn't have been messing about. This is not a game. It's a battle plan. Allies and enemies can be made with every move. Yet they say it is men who are powerful. The Queen was rather disappointed by your display. I'm just glad it's over. King's Landing can be exhausting sometimes. There's always someone to please or some perceived slight to smooth over. I fear it will only get worse when I am queen. Once they know your true heart, the lords and ladies will have no choice but to love you. Do you agree? No. People are not always so easy to please. If you showed Cersei your true heart, she would stab it with a fork. You learn very quickly. Your words to Cersei were brave, but I know you must fear what the Boltons might do to your family. I do appreciate your willingness to appease her, as difficult as it may have been.
Thank you, my lady. There's been something on my mind. Something important. My mother wanted me to ask a favor of you, for my family. But as you said, you're in a delicate position now with the wedding so near. And I would never want to jeopardize that. Soon I will be queen. And maybe then I'll be in a better position to help you. But for now we must both be cautious. Of course, my lady. You're right. Better to wait. A hülyét nem így írják, és a PUBG nem lesz, mert nem jó a gép. Én ezt már itt kikérdezte. Higgesz. Mi hányszor? Amíg nem lesz gépem, addig nem lehet. Ha akarok, sem tudok. Sőt, ha felállok, sem tudunk. Na, jó van, elégeszebb a játékból, éhes vagyok. Lehet innen folytatni. Állítsd meg, tép ki. Kapcsolt ki a streamet. Nem csak akkor látom. Búcsúzzál, nem csak te fogsz elbúcsúzni. De én nem tudok. De el tudsz. Nem tudok. Én meg szerzek a másik játékot. Én nem egyszerű. Itt hát a többen néznek. Let's play a little game, shall we? Nem rossz ez sem. Did you know my ancestors wore the skins of their enemies as a coat? Nem ok. Jó, ezt itt most elmentette. Igen? Igen. Akkor először altaboly. Nem léphetek ki? Nem, altaboly először. Így köszönjön. Igen. Na, figyelek az elköszönésre. Először fog elköszönni. Gyerekek, először fog elköszönni, egyedül fog elköszönni. Én elköszönök így, hogy sziasztok, és ő fog elköszönni, és elmondani mindent, hogy iratkozzatok fel, meg az ilyen. Kezdek veresedni, nem akarom. Na, lehet? Nem akarom. Nem. Köszönj már el. Na, hogy megyek kajálni. Nem, szinte veresedni. Ez sokkal jobb így, hogy így csinálsz. Sokkal jobb így, hogy ezt csinálod, mint hogy elköszönnél. Jó van, köszönöm, hogy itt voltatok. Aki nézett, tudom, hogy nem sok volt, meg senkit nem érdekelt ez a játék. Jó játék, én nagyon ajánlom mindenkinek, én szerintem nagyon remek. Aki nem tette volna, lájkolja alul a videót, vagy iratkozzon fel a csatornánkra. És ha nem tetszett, részt lájkoljátok, az is egy kritika. Köszöntük!